Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Modell és Hobby, a Modell Autóbázis. Sziasztok, eltelt egy újabb hét, itt vagyunk és hoztunk érdekes autókat. Nagyon szerettétek a QV verziós Giuliát, most hoztunk belőle egy olyat, ami elérhetőbb és nem a legdrágább, ez egy 2 literes turbomotoros lesz, de nem ezzel kezdünk, hanem meglepő módon itt a rendezvényen a parkolóban találtunk egy újabb Subarut, amelyről János nagyon sokat tud. A tulaja úgy futott utánam, hogy ő szeretné megvédeni a Subaru becsületét, mert az elmúlt időszakban nem teljesítettek olyan jó. Szerintem egyébként ez nem igaz, mert az N15-ös verzió az nem volt olyan rossz, csak egyszer megakadtál vele technikailag, és aztán a sofőr vagy a tulaj mondta, hogy menjél vele, de az eredménye nem volt szerintem olyan rossz. A Subarus társadalom azért azt szeretné, hogy menjetek egy kicsit jobbat. János, mit kell tudnunk erről a szörnyetegről? Hát, mint talán az összes Subaru S a széria. Milyen meglepő? Hát ezt mondjuk igazoltam. Ennek két oka lehet, a széria az annyira rossz? Nem, ők nagyon könnyen tudják nagyon tuningolni. Igen, ezekben azért van tuning potenciál. Ebben is ugye injektor van cserélve, turbó van cserélve, leömlő van cserélve, komplett kipufogórendszer, 100-as megy hátra, ilyen kis morci hangja lesz. Aha. Tehát ilyen, hogy katalizátor meg ilyeneket ne keresek, onnan indultunk, hogy 400 lovas, aztán inkább módosított a 380-ra. Mondtam, hogy ha így megyünk le, még kicsit alkudozok, tehát hogy biztos, hogy jóval erősebb, mint a széria. Végre jó oldalon van a kormány, ugye szoktál ilyen evókat meg mintet hozni, ami jobb oldali, és az annyira nem fekszik. Egész vállalható gumi van rajta. Egész vállalható gumi van rajta. Ugye, be is melegítették nekünk, és aki melegítette, Lajos barátunk azt mondta, hogy ő erre nagyon kíváncsi, mert lehet meglepetést. Pózé, ugye ez a Superleggera, ugye ez a felni. Ez is ugye tök könnyű felni, rendes Brembo fék elől. Hát nagyon Ultra. Abszolút egy ilyen, és én ezt a fajta Subaru-t szerettem, csak ezek ilyen nagyon ortolósak voltak az én emlékeimben, hát most kiderül, hogy mit fog tudni. Én az ezutánival tudtam egyszer. Azt hiszem értek 4 másodperces gyorsulás 100-ra. 4? 4. Wow. Csabikám, tudjuk, hogy te nem vagy ezeknek az igazi fanja, de azért mit vársz tőle? Murván tök jó forma. Ja. Murván nagyon perfekt, igen, azt tudjuk. Keresünk egy olyan nyomvonalat, és akkor jó lesz. Nem tudom, hát erőben volt már olyan, amelyik tök jó erős volt. Általában itt a fordulás, amit Jani is mondta, hogy tolja az elejét, nem tolja az elejét, éppen hogy sikerül elfordulni vele. Ugye ez nem mindig az íven autózásra van kitalálva, és a szilárd útburkolatra. Hozzátéve, hogy itt se kéne, hogy rossz legyen, de figyelj, ugye 2000-es évek elejéről beszélünk, ahhoz kell viszonyítani. Majd nézek eredményeket, addig játszátok le, mert én azért nagyon kíváncsi vagyok. Nem csak azért, mert hogyha így mondta tényleg a srác, hogy ő ezzel meg akarja védeni a Subaru becsületét, akkor... Én erre annyit mondtam, hogy a remény hal meg utoljára. Így. Mert te jó fej vagy. De ezt a kamera mögött mindenki tudja. Akkor mehet. Ha ilyen jó fej vagy, akkor mondjuk mehet el is. Akarsz tudni egy ilyen targetet? Hát bent úgyse számolom, úgyhogy mindegy. Pedig azt hittem, hogy úgy mész. Na, tehát úgy néz ki egyébként, hogy a... Solberg ezzel volt világbajnok, nem? Ezzel a kaszlissal. Azt hiszem, igen. Igen, mert hogy utána az én kasznim az N12-ből abból tört egyet nagyon össze, és az már nem volt akkor a zene. Az Evo 10-es, a DCT az 48.397, és az STI, amit már mondtam is, az 48.447. Meg ott van a jobbkormányos Evo 2 48.551, tehát gyakorlatilag 48.3 és 48 fél között vannak ezek az összkerekes kocsik. Nincs is előtte ilyen, tehát legalább tudjuk, hogy egymás mögött van a 3, tehát ha ezeket meg tudja verni, akkor jó. Nem. De mondjuk az, hogy megvédi, mit jelent ez vajon, hogy meg akarja védeni a Subaru becsületét? Ő úgy szeretné megvédeni, hogy mondjuk ezeket le akarja verni. Ja, hát és én most látom, hogy a csapata, meg a haveri társaság fölállt a lelátóra, és igen, teljesen. Gyakorlatilag teljesen ráfeszülve várják a lehetőségeket. Nekem az a furcsa mindig ezekben a Subarukban, hogy tök magasan van. Igen. Nagy szány, széles zene, minden, igen. Az aszfalton körmöljünk vele, hanem arra, hogy a murván menjen marha jól.
Egyébként én is igazi lúzer vagyok, mert amikor Közép-Európát CESZ nyertem vele, akkor csak aszfaltokon mentem. Tehát én mentem egy évet ilyen Subaruval, és egy rohadt métert nem mentem vele Murván. A kuplung rendben van. Végre el lehetett vele indulni. Nincs probléma a kuplunggal, nem volt kék füst. Ennek a 060-ja nem lesz rossz. És egy kicsit mozog a segély, de nem túlzóan. És az első autó az elmúlt hetekben, amin azt is látom, hogy gyorsan mozog. Ez azt a látszatot kelti. Ez a tempó megveri a 48 közepét. Ezt biztos vagyok benne. Ott is úgy. Hangja is van. Azt a... Figyelj! Tapsot érdemel eddig. Kicsit lecsúszott. Rövid a váltó, bele kell váltani ezekbe az egyenesekbe, mert annyira erős a kocsi. Hát jó. Látva jó mozog. Nagyon jó, harmadikba kijött a kanyarból, halljuk. A mért köridő 47,254 000. Opika! Én kérek elnézést, hogy 1,3-mal ver oda azért a konkurenseim. Nagyon sok rossz hírem van. De főleg neki. Igen. Szerintem ne szálljon Igen. ki. M3, M4. Igen. Kuka. Jajjaj. Ha. Azt a büdös. Ez a kettő volt a lábam alatt. Ne így áll legközelebb. Nem úgy volt készülve, hogy gyorsan fogsz menni, na. Nem. Főleg ilyen gyorsra, meg Főleg ilyen gyorsan nem, igen. Borzalmasan rossz híreim vannak. Nagyon erős. Nagyon erős. Nagyon erős. 47-250. Igen. Az azt jelenti, hogy M3, M4 nagyon, az új Civic Type-R picit, a Focus RS mögött van ezreddel, meg a kompaktotok környéke. És hát ugye 47.0 volt annó a csúcsidőnk az RCZR, gondold el, 47.250. Hát pedig botrány. megmondom őszintén, a harmadik kanyartól a két üveggel, ami bekerült a lábam közé, azzal fociztam, és Figyelj, ha közben neked ez kell egy jó próbáltam. köridő, Mindegyikbe belerakunk, mert olyan tempókat mentél, hogy innen néztük, hogy Nagyon mi megy van az veled. autó. Bele kellett váltani ebbe a rövid egyenesbe, meg Nagyon ilyen. megy az autó, tehát tényleg felháborítóan jól megy, motorerő van, fordul, nekem azért még mindig nem teljesen a stílusom, a kanyar bejárat, a kijárat már elég jó, tehát lehet hamar gyorsítani, nem folyselkedik olyan idiótán, mint a GTR, tök jó volt. Fia, az Tök idő jó azt mutatta, volt. hogy felháborító, Jánosom. Tök jó volt. Hajtsuk meg. Figyelj, próbáljunk összeszedni belőle egy csomót, mert első kanyarba életre kelt az autó belseje, minden szana szétrepült, úgyhogy Soha nem ment még ilyen a gyorsan. tulaj az gondoskodott a szórakoztatásról. Figyelj, nem akarom felsorolni. Tehát, hogy ez borzasztó. Köszönöm a túloldalra bár. Ez nem nyílik. Van itt még. Van, mindenhol minden repkedett össze-vissza. Ez bedobom minden hátra, ott csak a lábadhoz, mondom, levéltől elkezd, minden ment mindenhova. Még egy. Őrület. Azért mondom, hogy tele van ilyennel. Na, jó. Ha ez 380 lóerős kutya legyek. Igen. Igen. Elszámolta. Figyelj, de van benne egy BMW kulcs. Tehát Igen. Azért megy ez igen. ilyen jól. Ja. Csabikám, ez nem Ez igazán jutok meglepő. szóhoz. Nem igazán. Nem. Azt mondta a tulaj, hogy szeretné megvédeni a becsületét, azon túl van. Tehát Igen. ez nem megvédte, hanem inkább az van, hogy nagyon sok márkára egészen magasról rátette a vizeletét. Tehát Figyelj, és én azt továbbra is tartom, hogy ez még mindig egy 2000-es évek közepei autó, ha azokhoz hasonlítjuk, akkor meg fényévekre van. Hát nagyon És azért nincs van. alatta a csodafutómű, meg csoda... Magasan van, azt beszéltük Önival, az összes Igen, ilyen murvára igen, magasan vannak. igen. Hát Ez óriási. nagyon jó volt. Ez nagyon. Sokkal jobb volt, mint amire számítottam, megmondom őszintén. Hát mi azt néztük, hogy a 48, nem tudtad meg az időt, hogy az összes eddigi konkurense, Evo 10, másik Subaru, meg az Evo 2 jobb kormánnyal, azok 48.3 és 48.5. És azt beszélgettük a Janival, hogy ha azokat egy picit megveri, már jó. Igen. Na de hát azoknál másféllel jobb, vagy 1.3-mal. Volt egy lukváltása, úgy hallottam. Nem, ott beledadogott a kettes tiltás. Lehet, igen? Lehet, Aha, hogy nem. igen, mert ott a kanyar előtt már úgy kérni a hármas, de akkor egyből váltasz Meg vissza kell váltani, igen.
korábban jött ki neki a váltás, jobban jött ki a kanyarban hátul valahogy. Mondom, én onnantól fociztam. Ja, igen. Tehát ott hát arra a focihoz képest meg pláne rohadt jó az idő. Úgyhogy ezzel lehet jót menni. Na, hát hallgassuk meg. Nem semmi. Tudod te még faragni, de hát figyelj, ó, csoda. A mért köridő 47,253 ezred. Kérdezd meg a tiédet, mert ezredek a különbségek. Mert nem tudom, 51 vagy 52 a tiéd. Bocsánat, mind a két időt légy szíves mondjad, az első kört meg a másodikat is. Az első kör az 47,254 ezred, a második kör 47,253 ezred. Egy ezred! Soha nem volt még ilyen kevés különbség. Egy rohadt ezred a különbség. Jó. Hova? Hova tudtok még menni? Mi baj van? Egy rohadt ezred a különbség. És nyertem? Igen, Ó, Hát simán megvan. De várjál, dobjunk be néhány üveget a lábam. Három van most újabb három előkerül. Óriási, tehát 47-253 és a Csabi 47 Biztos, hogy el lehet mondani, valaki jó autót akar építeni, először üres üvegekkel dobálja el az utastere. Óriási, milyen volt az élmény önnek? Hát, nagyon jó, ugye itt a kettes leforgott, azt hittem, hogy igen. elmegyek addig, de nem, sajnos, úgyhogy ott mentem egy picit tiltáson. Amúgy tényleg egy kicsit várni kell, hogy az eleje elforduljon, de utána annyira erős, hogy mindenhova kikanyarodik, mert... Ez biztos nem 380-400 lóerős. Szerintem úgy kezdte, hogy 400, inkább mondok 300-at a végére, mert nehogy azt gondolják, hogy ilyen. Igen, tehát hogyha erre elindultunk volna 500 környékéről, akkor utána még alkottunk volna, de ez biztos, hogy nem 380. Hát ez nagyon... Hátul nagyon-nagyon megy, cserébe a féktávon. mondjuk rövid a váltó, azt azért ne felejtsük el. Hát de akkor is brutálisan Nagyon jó megy. Tehát, hogy ott a féktáv környékén nem tudtam hármas rakni, úgyhogy átgurultam gyakorlatilag a sikánon, ez úgy gyorsan mentem, csak nem volt fokozatba, csak utána mertem berakni a hármast. És hát utána itt meg hármasra próbálgattam, mert láttam, hogy Csabinak igen, meg a kettes nem működött. Úgyhogy hát olyan erős, hogy hármasból is kihúzza, tényleg. Tehát... Csoda, imádom, hogy ennyire közel voltatok egymáshoz, és hát maga az idő óriási, úgyhogy a Subaruknak meg van védve a becsülete. Térjünk át a másik autónkra, amit ugye nagyon szerettetek top verzióban, most elhoztunk egy olyat, amit az emberek képesek is megvenni. János, mutasd be egy kicsit a Giuliát. Hát ugye a Giulia alapvetően arról is híres, hogy nem csak a csúcsverzió egy ilyen tök jó autó, hanem ez is ilyen, gyakorlatilag minden a csúcsverzióból lett visszaépítve. Nagyon jó összhangban van, én ugye utcán jártam ilyennel gyengébbekkel, és ugye van sima 2.2-es dízel is, meg van ez a 2 liter turbo, amiből egyébként különböző teljesítményszintek vannak, hogy Veloce vagy nem Veloce, ez egy Q2-es most pont, ez 200 lovas csak, és csak ott azt idézőjem, mert szerintem azért elég jót kéne, hogy menjen. Ugye természetesen hátsó kerék? Hátsó kerék, de úgy semmi olyan különleges nincs benne, ilyen tényleg a gyereket az autóval visszük a suliba vagy a óvodába, de végig is én azt várom tőle, hogy itt menni fog egy ilyen izgalmas Ez most idő. bebizonyíthatja, hogy nem csak a QV verzió volt jó, hanem hogy a futóműve meg a súlyelosztása így jó. Csabi, szeretted ezt a kocsit abban a verzióban, mit vársz tőle most? Én azt várom, hogy ez is egy nagyon harmonikus autó lesz, szerintem jó lesz vele menni, még ha nem is az ereje miatt. Mazda 6-osokból és Mondeóból voltak ilyen turbós benzinesek, tehát lesz mihez hasonlítanunk, játszátok le, mert szerintem azért az elmúlt 6 évünkben bőven találunk ilyen autókat. Megyek vele. Megy ezzel, de úgyis mindegy. Persze, hát most. Infinity Hybrid. Milyen kicsi rajta a fék, ha megfigyelj. Igen, azt is néztem, igen. Mazda 2 fél 50,872. Tehát igazándiból 50 fölött vannak az alap ellenfelei, és csak az Insignia van 49-ben, meg 48-ban GSI verzióval. Igen. Azok összkerekesek. Jani, Na mond. ebben ilyen részüzemmód, vagy valami nincs? Rész az biztos nincs, csak ESP-t tudsz kikapcsolni. Azért, mert nincs benne úgy A semmi. Dynamic, a... D. Aha, az a izé. Ennyi. Hát ez van. Na mi isz? Megyek. Hát akkor így lesz. Szép ez a forma még mindig, ezt elmondtam a QV-nál is, hogy ez egy nagyon gyönyörű kocsi. Ha megnézed az Alfának hogy az elődjeit is, a 159-es is szép volt, a 156-os is szép volt. Ott ragadt a rajtba. Hát de hova menjen, hova siessen? Hát de utána elindult, de hogy mintha lett volna valami probléma. Nem is értem.
szép az egész, a színválasztások, minden, és nagyon sok olyan, hát nem nagyon sok, de van több olyan ismerősöm, akik vettek akár dízelt, akár ilyen turbót, imádják. És azt mondják, hogy ez is nagyon jó autó, tehát nem kell QV-t venni, hanem hogy ezek is teljesen jó. És egyébként, ahogy átjött a sikánon, a tempó nem olyan rossz. Meg ez is ilyen sportosabb kiállású, tehát hogy most ha messziről nézed, akkor... Igen. Nem igazán tudnám megkülönbözetni a QV-t. Tök jó a tempó, kíváncsi vagyok, hogy mennyit bukott ott a rajtban. A mért köridő 50,718 ezred. Az konkrétan azt jelenti, hogy az M35 hibrid elé megy, pont minimálissal, és nem nagyon találtam így első ránézésre előtte ellenfelet, csak a két Insigniát, mert hogy a kettőfeles Mazda 6 az 5872-vel mögötte van. Ez mi? Ez egy ilyen amerikai pick-up, aki jött egy nagy V8-as lendülettel. Ahogy nézegettük az ellenfeleit, nagyjából azokat azért megverted, 50,700. Picivel van egy M35 hibrid Infiniti előtt, de például a kettőfeles Mazda 6-os, nyilván nem a 2018-as verzióból, hanem az előtte levőből, az egy másfél tizeddel lassabb nála. Aha. Jó volt a mozgás, kicsit nekem a rajt tűnt ilyen furán. A rajt borzalmas volt valamiért, tehát igen. Hiába nyomtam a gázt, úgy nagyon megtorpant, kellett egy idő, mire úgy összeszedi magát, tehát ott abban nagyon sok időn benne maradt, utána már úgy ment az autó. Nekem túl lágy, én kicsit keményebb futóműre gondoltam, pedig nem volt lágyba állítva a lengéscsillapító, csak az alapba. Egyébként olyan harmonikus, picit olyan sótlan. Aha. János, nézzük Sózzuk meg! Ja. Sózz meg egy kicsit, igen, nem tudom. Nem, én a mozgásából őszintén szólva jobb eredményre számítottam. Én azt gondoltam, hogy bemész 50 alá, mert a sikánon nagyon szépen repültél át, meg úgy jól, innen is jól kigyorsított. Nem tudom, lehet, hogy a rajt az ennyit. A rajt az sokat elvett. Ez nagyon lassú volt valamiért. És aztán utána, amikor megindul, akkor onnantól meg egy rohadt jó kört mentél szerintem. Onnantól tiszta volt, meg tényleg úgy a tapadása egész jó, tehát úgy szépen fekszik a kanyarokba, picit lágy, hozzátéve, hogy ezekre az utakra, amelyeken közlekedünk, arra untig jó. Igen. Csak itt egy picit lágynak érződött. Harmonikus volt, tehát olyan kis könnyű volt vezetni. Hát steril, igen, olyan, mint az új autók nagy része. De igazániból ezektől nem tudunk most mást várni, igen, tehát mindegyik az. De nem rossz egyébként. A menet stabilizátort nem is nagyon tudtuk kikapcsolni, de nem is zavart bele, ugye a Dynamic módba raktuk azt a kis állítóját, de nem nagyon fogta vissza. Ugye nincs is akkor a teljesítmény, ahogy Jani mondta, ugye 200 lóerős, ugye nagyon nem kellett fékezgetnie, de annyira nem jön ki, hogy hátsó kerekes. Ugye. De nézd majd meg a sikánt kívülről, hogy lendület, tehát megy át, és olyan gyorsan történik a dolog. Tehát nekem 50 alattinak tűnik, és aztán ebből látszik, hogy mostanában rosszul ítélek, biztos ez 2019-nek köszönhető, de igen, mondjuk ez már itt azért lassabb. Igen, a kanyarok azért zavarják. Hát lehet, hogy ha rajt jobban sikerült Janinak, akkor megvan akkor az talán 50 megvan az 50, hát megnézzük. A mért köridő 50,220 ezred. 50,220 ezred. Akkor nincs meg így se. Nincs meg így se. Sokat számít egyébként, sokat, ez az 5 tizedes sokat számít, konkrétan Clio RS Trophy elé, meg a kék színű Focus ST, amit ugye a nőgyógyász úriember hozott, S2000, a remek kék autó, az LC500, ezeket tudja megverni. Ami egyébként mondjuk azért ez egy tisztességes idő. Igen, Countryman GCV, Cooper Cabrio, DS3 Löw Edition, tehát azért sportosnak mondott autókat azért megver. Igen. 50,2, tehát egy fél másodperccel mentél jobbat, mint a Csabi, ez jelen helyzetben a mi életünkben 15-17 helyet számít, és ilyen Clio RS Trophy, meg a kék színű Focus RS, meg ilyeneket meg tud verni, ami azért azt gondoljuk, hogy nem olyan rossz eredmény.
Igazából olyan kellemesen semmilyen. Anno a Hyundai Tucsonnál mondtuk ezt, hogy utcán biztos ez egy tök jó autó. Szó-szóra ezeket mondhatja, igen. Úgyhogy a roverő az hiányzik, szerintem én sokkal jobban indultam el, mint ő, tehát nekem végig volt. Valószínűleg ebben van a különbség, igen. És utána meg így ilyen szépen lassan megyeget, tehát hogy úgy nem történik semmi izgalmas, ami szerintem tök jó, mert nem ilyen idegbeteg, de azt éreztem végig, hogy egész jó lendülettel haladok, tehát nem kellett semmi miatt parázni, de mindig haladtam előre, úgyhogy tényleg egy kicsit lágy, de hát ugye nem ide szánták. Valószínűleg ugyanennek a 280 lovas verziója, vagy valami ilyesmi, ez kicsit az meg nem 50 alá, az meg lehet, hogy 48 végébe is bele tud kapirgálni. De szerintem ez így jó. Tehát hát hogyha tényleg, ha ilyen Mazda 6 Insignia, mit tudom én, Ford Mondeo, ezekhez hasonlítjuk, akkor ahhoz képest van benne élmény egyébként. Tehát ahhoz képest. És talán ez a fontos, nem? Igen, hiszen nem ide veszük, hanem utcára, formavilág jó, futóművet dicséritek, van benne élmény, akkor igazániból ez ebben a verzióban is. Nekem azt hoztam, amit vártam volna tőle, tényleg kellemes autó, nem ide találták ki. Műsorunk történetének legszorosabb csatája alakult ki azzal a Subaruval, amelyet tulaja csak azért hozott, hogy megvédje a japán márka becsületét. Az 1000 különbség minimális, de nem egyértelmű, hogyan alakult ki, hiszen minden kanyarban változott a vezető személye. A rajt pillanata Csabinak sikerül jobban, és 2,926 ezred alatt el is éri a 60-as tempót. Onnan a kanyarokban Jani megy jobban, de az egyenesre ráfordítóban megint veszít, így Csabié a max sebesség is, méghozzá 126,23 km/h-val. Jól néz ki, jól gyorsul, brutális a lassulása és a kanyarsebességei sem rosszak, mégiscsak 50-es időt fut az Alfa. Ebben a csatában Janinak áll a zászló, hiszen a rajtban 3,610 ezred alatt már azonnal 60-on van. Minden gyorsulási érték is az övé, Csabi egyedül a max sebességet birtokolja, méghozzá 113,25 km/h-val. Összességében, ha valahogy jobban le tudná vinni a talajra az erőt, akkor jobb eredményre lenne képes a 200 lovas Giulia. Szeretném megköszönni a hozzászólóknak, hogy felhívták a figyelmemet, miszerint a Dodge Hellcat ideje rosszul van a listánkban. A Jobbik eredménye valóban 50 másodperc alatti volt, egészen pontosan 49,966 ezred. Ezzel az eredménnyel minimálisan több mint 2 másodpercet kap a széria 2018-as Ford Mustangtól 1 kilométeren. Így azt is valótlanul állítottam, hogy a Suzuki Vitara turbós motorral és téli gumival gyorsabb a Hellcatnél, de idén azért megnézzük, hogy nyári gumival vajon képes-e majd maga mögé utasítani a 707 lóerős szörnyeteget. Ha ide klikkeltek, akkor fel tudtok iratkozni a csatornára, és nem maradtok le egyetlen ilyen köridőről sem. Ha pedig ide föntre, akkor nem a múlt heti adást, hanem a Giulia és a Stelvio QV verzióját tudjátok megnézni, hiszen azok azért 500 lóerővel elég komolyat mentek. Tartsatok velünk majd a jövő héten, és addig keressetek bennünket mindenféle internet oldalakon, Facebook, YouTube, Insta. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok! Támogatónk a Model és Hobby, a Model Autóbázis. Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk a Rédei és Pál ügyvédi iroda, az építőipari projektek fedezetkezelés és ingatlan jogszakértője. Partnerünk a SoftDirect. Újrahasznosított Windows és Office licenszek munkához és otthonra.